Kellemes napot kívánok mindenkinek! Ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol a végéhez közeledik az Utazás a világ körül sorozat, amelynek keretein belül minden alkalommal egy-egy más várost építünk meg az adott tematikus region packs-es tartalom felhasználásával. A mai alkalommal a kelet-amerikai, vagy ahogyan inkább ismerjük, észak-kelet-amerikai típusú várost hoztam el nektek. Ehhez kiválasztottam egy szerintem nagyon inspiratív térképet, ez pedig nem más, mint a Seahorse Island. Itt mutatom is a különböző képeket, hogyan fog ez kinézni, és ennek egyik részén fogunk észak-kelet-amerikai típusú épületeket építeni, a másik részén pedig a jövő héten a sorozat zárásaként dél-nyugat-amerikai típusú épületek lesznek majd a városban. Próbálom a kettőt egymástól elkülöníteni, és annak ellenére, hogy csak 12%-a beépíthető a térképnek, szerintem igen jó várost fogunk tudni itt építeni. A város neve a nyár búcsúztatásaképpen Port Summer lesz, vagyis nyári kikötő. Lássuk, hogyan valósul meg az amerikai álom a City Skylines 2 köntösében. Alapvetően egy félig kész úthálózatot kaptunk, ami azt jelenti, hogy azért eléggé jól vezetnek minket ezek a bemenő autópályák, amelyek különböző méretben állnak rendelkezésünkre. Nem is volt könnyű feladat ezt összekötni, hiszen most nem pipáltam be az Unlock All módot, tehát újra a természetes fejlődéssel fogunk játszani. Ennek egészen egyszerűen az oka, hogy mivel most ez a térkép két részes lesz, ezért biztos, hogy el fogunk tudni jutni a 10. szintig. Legalábbis ez a tervem. A mai alkalommal szerintem körülbelül az 5.-6. szintig fogunk tudni eljutni. Ma csak kelet-amerikai típusú épületeket fogok építeni, hiszen erről szól ez a rész, de mivel a kelet-amerikai típusú épületek között irodák, nagyméretű irodák is megtalálhatóak, ezért azt majd a következő résznek, mint egy bezárásaként fogom megmutatni, és a következő héten, amely a lezárását is jelenti az Utazás a világ körül sorozatnak, ott pedig meg fogom mutatni, hogy hogyan néznek ki a délnyugat-amerikai épületek, vagyis a nyugati parti épületek. Most itt egy kicsit fölgyorsítottam a menetet, hogy lássátok, hogy az úthálózatot hogyan alakítom ki. Körülbelül 15 percnyi munkám volt, hogy itt megcsináljam az alapvető úthálózatot, amellyel egyébként a 0. szintet rögtön sikerült is teljesíteni, viszont szerettem volna most ezt a részt egy kicsit pörgősebbé tenni, mert hogy már eleget láttátok, hogy hogyan alakítok ki úthálózatot. Alapvetően az amerikai úthálózatra az a jellemző, hogy rácsszerkezetű, ehhez nagyon jó eszköz áll rendelkezésre a City Skylines 2-ben, ugye ez a rács építő vagy grid eszköz, amelyet egyébként már a SimCity 5-ben is megtalálhattatok. Itt ez a full rács szerkezet egy picikét megbicsaklik azért, mert hogy maga a terepadottság olyan, hogy 4/4 alakítottam ki, és ennek megfelelően utána ezen belül csináltam meg ezeket a rácsokat, de azért próbáltam a rácsszerkezethez ragaszkodni. Annak kifejezetten örültem, hogy a gyárnegyed, amit majd mindjárt látni fogtok, hogy hol lesz, az nem rácsszerkezetű lett, hiszen a gyárnegyedes épületekkel amúgy is az a baj, hogy fenyegeti őket a monotónia veszélye, az egyhangúság veszélye, tehát ennek megfelelően jobb, hogy most ott nem rácsszerkezet alakult ki. És akkor most már le is lassítottunk, és kezdődhet a zónázás.
Bár a keleti parti Region Packs-es csomag nem tartalmaz kisméretű kertesházakat, viszont amerikai stílusú kertesházak, illetve amerikai stílusú medencés kertesházak vannak, tehát ezeket lehet alapvetően használni. Itt van a gyárnegyed, az említett gyárnegyed, amelyet most szándékosan nem rácszerkezetű alakítottam ki, mivel a szél az észak-keleti irányba fúj, ezért mindenképpen itt kellett a gyárakat megcsinálni, és így el is jutottunk az első szintig, csak nem vettem észre, hogy az áramot meg a vizet elfelejtettem, semmi probléma. A víz szempontjából van ez a nagyon jó kis amerikai víztorony, amit leraktam, az áram szempontjából pedig egyelőre az importot választottam járható útnak, a későbbiekben majd építeni fogunk erőművet. Ezen a térképen, legalábbis a térképnek ezen a részén nem akkora a szélerősség, hogy értelme legyen szélerőművet építeni, ezt jelzi is a játék. Sok mindent ki tudunk oldani természetesen már az első szinten is, hiszen easy fokozaton jóval több development pointot kapunk, ide pedig akkor ki lehet alakítani egy nagy körforgalmat, látható egy 4 osztatú várost igyekszem fölépíteni. Az észak-amerikai csomagban, keleti parti csomagban találhatóak nagyon jól kinéző light kommerciálok, vagyis kicsi üzletek, ezek színpompásak, és ugyan ezt a vöröstéglás vonalat képviselik, de ennek ellenére is lényegében bármilyen városba beépíthetőek, maguk a sorházak is egyébként színesebbek, mint amit akár mondjuk egy New York-i vagy brooklyni sorháztól elvárnánk. Amikor voltam New Yorkban, és most úgy tűnik, hogy megint megyek, a véletlen így hozta, akkor láttam ezeket a sorházakat, és Manhattanben, illetve Brooklynban ezek inkább egyszínű téglaborítású sorházak voltak, ezek itt jóval színpompásabbak. Ide a leendő vasútállomás mögé, illetve a gyárnegyed mögé kialakítjuk a szeméttelepet. Itt annak ellenére, hogy 12%-os beépíthetőségű a térkép, azért ez nem olyan hardcore, mint az előző héten bemutatott kínai típusú város, úgyhogy itt azért bőven fogunk tudni építkezni. A távolságok egy picit nagyok lesznek, különösen az elején, a lakónegyedek és a gyárnegyedek között, tehát némi idő kell hozzá, amíg el tudnak odáig jutni. Alapvetően, ami nagyon jól illeszkedik az amerikai típusú épületekhez, az angol típusú épületek, ezek mindenképpen az európainál inkább csak mérsékeltebben használjuk, illetve korán kellett építenem egy kórházat is, pontosabban klinikát, ez is a téglaborítású vonalat viszi. Nagyon-nagyon sok középület is található ebben a csomagban, méretét tekintve is az egyik legtekintélyesebb a keleti parti csomag. Itt láthatóak a sorházak, ahogy már elkezdtek épülni, alapvetően a sorházakat a kisebb részek kitöltésére szoktam használni, ha bár lehetne 6 kockányi vagy 6 egységnyi szélességű vagy magasságú is, ahogyan tetszik, de általában én ezt a 2-3 szélességet szoktam szeretni, és majd meg fogom azt is mutatni, hogy hogyan lehet egy picit kreatívabban elhelyezni ezeket. Most az elején még próbálok némi költségvetési megszorítást csinálni, hogy ne fussunk ki a pénzből, ugye most nem 33,5 millióból gazdálkodunk, mint az Unlock All mód esetében, viszont minden szintlépés után fogunk kapni pénzt,
amivel szerintem így összességében jobban fogunk járni. Ezek az alap-amerikai házak kicsit egyhangúnak néznek ki, a kertesházak, de majd ezen változtatni fogok. Egyelőre az volt bennem, hogy valahol el kell indulni. Itt a klinikát, hogyha akarjuk, akkor még majd kibővíthetjük, a jelen pillanatban még erre nincsen nagyon szükség. Igazából csak azért kellett, hogy ne nagyon méltatlankodjanak a tisztelt lakosok. És amit szerettem volna mondani, hogy szerintem ennél az amerikai csomagnál nagyon jól megvalósítható a korábbiakban Flora városában már bemutatott heterogén tervezés, ami azt jelenti, hogy gyakorlatilag minden típusú rezidentál megjelenik egy negyeden belül. Az irodákkal teljesen más lesz a helyzet, de most még irodákat nem tudunk építeni, tehát maradjunk a rezidentáloknál. Általános szabályként szerintem meg lehet fogalmazni, hogy a kisebb méretű házakat lehet tömbszerűen építeni, lehet szünetmentesen ezeket megalkotni, míg a nagyobb méretű házaknál, mint itt is látjuk, már fölépült egy medium residentál, ott valamilyen módon alkossuk meg a környezetét, hogy ne nyomja agyon a városképet. Például fákkal vagy egyszerűbb közterekkel. Mindig nagyon örülök neki, hogyha az adott Region Packs-es csomagban sorházak is találhatóak. Ezeknek a segítségével ugyanis ki lehet tölteni megfelelően azokat a közöket, tereket, amelyekhez más épületet nem szívesen használná, viszont ezeket is lehet keverni a kisebb méretű medium rezidentáloknál. Ugye itt is az az általános szabály érvényesül, hogy minél kisebb az adott rezidentálnak a területe, nagy valószínűséggel, nem minden esetben, de nagy valószínűséggel annál kisebb lesz a végső magassága is. Úgyhogy erről így érdemes gondolkodni, hogy általában a 6x6-os medium rezidentálok, már hogyha van az adott csomagban 6x6-os medium rezidentál, akkor azok nagyobb magasra fognak majd épülni. Itt pontosan ezért próbálom keverni ezeket az épületeket, és már itt rájöttem, hogy nem tetszik nekem ez a nagyon monoton kertvárosi rész, úgyhogy első körben annyit csináltam, hogy a Waterfront Pack épületeivel, ami már mindenki számára ingyenesen elérhető, ugye ez volt a City Skylines 2-nek az első nagy fiaskója, ami által ingyenessé tették ezt a csomagot, itt ezekkel ezt bekevertem. Adjunk még egy kicsit a gyárnegyednek is. Ez egy új típusú gyárnegyed, nem szabályos, rácsszerkezetű módon épül. Itt lesz majd mögötte a leendő vasútállomás, ezt szerintem már majd csak a következő részben fogom megépíteni, amikor már lesz érdemben annyi látnivaló, hogy turistákat is tudjak ide vonzani, közben egészen szépen elkezdett már kialakulni az első negyede a városnak, és ami még remekül használható lenne, most itt ragaszkodni fogok a full amerikai városhoz, különösen azért, mert nem csak a Region Packs-es tartalmak, hanem az alapvető épületek is amerikaiak, legalábbis egy részben, ugye alapvetően az amerikai és az európai stílusú épületeket tudjuk elérni, mindenfajta modok nélkül, de ami még remekül használható, ami egyébként a legtöbb városban jól működik, azok a Dragon Gate típusú kínai épületek. Itt kialakítunk egy ilyen kis belső teret, egy kicsit izgalmasabb legyen, közben elértük a harmadik szintet, amellyel újabb leisure venues-ös épületek értünk el. A leisure venues kiegészítő csomagnak az épületei is nagyon jól használhatóak,
az amerikai típusú városokba, különösen azért, mert látszik, hogy ezeket amerikai stílusra hangolták, ugye Steakhouse, Riverside Grill és így tovább, mind-mind olyan dolog, ami az amerikai életérzést erősíti, és ezeket egyébként a másik amerikai típusú városomban, Cocktail Cityben is elég gyakran szoktam használni. Tehát a kínai épületek is megfelelő kiegészítést jelenthetnek, de az amerikai városokban igen gyakori, hogy van egy úgynevezett Chinatown, például New Yorkban is, Manhattannek a déli részén található egy Chinatowni rész, tehát úgy is működhet az egész, hogy te kialakítasz egy alapvetően amerikai stílusú várost, és akkor azon belül egy Chinatownt hozol létre, de mivel ugye az amerikai városokra, különösen a nagyvárosokra jellemző, hogy multikultik, igazából ez az egész multikulti kultúra, vagy hozzáállás, szemlélet, ez Amerikából indult el, tehát ott már a 90-es években, a 2000-es évek első felében megjelent a multikulti szemlélet, ami azt jelenti, hogy az amerikai városokon belül abszolút működhet az, hogy kialakítasz mondjuk akár egy francia, egy német negyedet, akár a kettőt keverheted is, és akkor nevezed európai negyednek. Magukat az amerikai és az európai épületeket keverni, mondjuk így, hogy kockázatos, de igazából azt mondom, hogy ez a fajta változatosság a Region Packs-ekkel és a Content Creator Pack-ekkel, ez olyan dolog, mint ahogyan mondtam, hogy megmenti a játékot, hogy itt tényleg csak a fantázia szab határt, hogy hogyan kombinálod össze a kettőt, és ezért meg lehet próbálni ezeket is, mert lehet, hogy valamire elsőre azt gondoltad, hogy nem olyan jó ötlet, és aztán kiderül, hogy mégis milyen jól tudnak egymással harmonizálni, működni azok az épületek. Ez egy nagyon egyszerű technika, amit itt fogok mutatni. Ez csak arról szól, hogy a sorházakat le lehet rakni így is, hogy csak 2 hosszúságban építed meg őket, és akkor sokkal barátságosabban fognak kinézni, mint hogyha 4-es vagy akár 6-os hosszúságot használsz. Mindjárt látszani is fog ennek az eredménye, de előtte oldjuk meg a város áram ellátását, illetve ezzel együtt a költségvetését is. Igen érdekes térkép ez, mert hogy a különböző kerületek azok amorf alakúak, tehát nem ez a szabályos téglalap vagy négyzet. Ez a City Skylines 2-nek egy újdonsága, hogy most már nem csak szabályos négyzet alapú területeket, illetve kerületeket lehet kisajátítani, hanem ilyen amorf, nem szabályos kerületek is rendelkezésre állnak, de tulajdonképpen ez is a természetes. Örülök neki, hogy ezt a funkciót beletették a játékba. Korai térképeken viszont azt hiszem, hogy ez még nem volt elérhető. Megépítettük akkor a gázerőművet jó messzire mindentől, rögtön nem elegendő a víztorony által hozott víz, úgyhogy akkor ezt valahogyan meg kell oldanunk. Hiába próbálnám fölfejleszteni a víztornyot, ezek maximum ilyen kozmetikai fejlesztések, nagyon jól néznek ki egyébként, hogy napszemüveget lehet rakni a víztoronyra, de a vízellátás szempontjából haszontalan a dolog. Ide beépítek egy vízpumpát, és akkor most már ez is megoldott lesz. Ide nyugodtan elég lesz csak a földutat
vezetni, hiszen nem számolunk egyelőre nagy forgalommal, aztán majd úgyis meglátjuk, amint pedig az áramot is sikerült megfelelően összekötni, a nagy feszültségű vezetékeket már is pozitívba került a költségvetés. Ez nagyon jó dolog, hogy ilyen egyszerűen meg lehet oldani a játéknak a korai szakaszában a költségvetés. Más kérdés, hogy ilyen lazán kiadsz 600, illetve 650 ezer pénzt egy új erőműre, ez inkább easy fokozaton jellemző. A normál fokozaton nem valószínű, hogy lesz ennyi pénzed rá, illetve ott azért alapvetően a bevételek, ráfordítások egyensúlya is jóval feszesebb, tehát normál fokozaton el kell jutni a 6.-7. szintig, hogy a költségvetés normál módon egyensúlyba hozd az irodák, illetve az egyéb épületek segítségével, de könnyű fokozaton ez lehet egy trükk, amivel hamarabb át tudsz kerülni a biztonsági zónába a költségvetés szempontjából, vagyis, hogy profitot realizálsz. Normál fokozaton ez akkor működhet, hogyha feszes költségvetési fegyelmet tartasz, abban az esetben lehet, hogy lesz rá pénzed, hogy kiadjál ennyit egy erőműre. Következzenek az irodák. Az irodák esetében úgy gondoltam, hogy mivel keleti parti, észak-amerikai típusú kicsi irodák nincsenek, ezért itt egy külön iroda negyedet építek fel a bal felső negyedben, és máshová akkor nem is nagyon tennék irodákat, legalábbis egyelőre jók lesznek azok ott elkülönítve, közben már jöhetnek a parkok is, a parkok közül szerintem a visszafogottabb parkok illenek az amerikai stílushoz, mégpedig azért, mert maguk a házak igen színpompásak, harsányak, és éppen ezért ezt próbáljuk meg egy kicsit kiegyensúlyozni azzal, hogy visszafogottabb, szolidabb, egyszerűbb stílusú parkokat építünk. Szerintem így nagyon jól harmonizál egymással a kettő, de a későbbiekben majd azért meg fogok próbálni egy kicsit merészebb parkokat is építeni, egyelőre inkább a zöld legyen uralkodó a sok harsány színű épület között. Elkezdtem kioldani a nagyméretű parkokat, ugyanis az amerikai városokra jellemző a rács szerkezet, illetve az egyértelmű autóközpontúság mellett, hogy nagyméretű sportpályákat, adott esetben stadionokat is magukba fogadnak, és mivel nekem nagyon nem tetszett, még az átalakítás ellenére sem ez a része a városnak, ezért arra gondoltam, hogy akkor ettől most itt megszabadulunk, és építünk ide egy klasszikus amerikai sportpályát. Ez most nagyobb méretű rombolással jár, de hát néha kell áldozatokat is hozni. A lakosság szám szempontjából ez olyan nagyon látványos csökkenés nem fog jelenteni. Helyükre pedig már mehetnek is be az üzletek, szépen be is épültek, itt még körbeveszem fákkal, és innentől kezdve most már van hova menni szórakozni, sportolni, látszik is, hogy most már a legmagasabb boldogság szintet sikerült elérni a lakosoknál. Következő feladat a közlekedés megoldása. Egyelőre arra gondoltam, hogy akkor taxikkal próbáljunk meg javítani a helyzeten, taxikkal és parkolókkal,
itt most már nem felejtettem el szerencsére parkolókat építeni, ami nekem egyébként egy örömteli dolog, hogy a City Skylines 2-ben végre van értelme a taxik használatának. A City Skylines 1-ben minden alkalommal, amikor taxikat építettem, illetve taxi állomásokat hoztam létre, egy bizonyos városméret után gyakorlatilag senki nem használta, de ennek ugye az az oka, hogy a City Skylines 1-nek a rendszere úgy működött, hogy a lakosok a lehető legrövidebb utat keresték meg 2 pont között, tehát ez az A-ból B-be rendszer, vagyis általában a legrövidebb és a leggyorsabb az a metró vagy a gyorsvasút volt, arra szálltak fel inkább. A City Skylines 2-ben azonban ez a rendszer bonyolultabbá vált, különböző társadalmi rétegek vannak, majdnem olyan kidolgozottságú az egész egyébként, mint a Cities in Motion-ben, vagy talán éppen olyan fokú kidolgozottságról beszélhetünk, ami azt jelenti, hogy például a fiataloknak a legolcsóbb alternatíva kell, a munkásoknak a leggyorsabb alternatíva, az idősebbeknek, illetve a gazdagabbaknak pedig a legkényelmesebb alternatíva, amely esetünkben a taxit jelenti. Ennek következtében nem valószínű, hogy elő fog az fordulni, hogy a taxikra majd nem lesz szükség egy idő után, hiszen jó esetben egyre több gazdag ember lesz a városban, akik gondolom nem gyalog fognak majd közlekedni, ha nem is magánhelikopterrel, hanem taxival fogják majd elérni az úti céljukat. Tehát ez egy nagyon jó dolog a City Skylines 2-ben, hogy így átdolgozták a közlekedést. Nyilván ez egy másfajta szemléletet is tesz szükségessé, amikor építjük a különböző közlekedési rendszereket, és amikor majd lesz, remélhetőleg lesz a játékban egysínű vasút, illetve trollibusz is, akkor majd ez a kép még összetettebbé fog válni. A City Skylines 1-ben ugye 11 vagy 12 féle közlekedési lehetőség van, hát remélhetőleg majd ez a játék is eljut odáig, és akkor lehet majd váltogatni a különböző variációkat. Némi dicséret és a szokásos kávézó építés után pedig jöjjön az, hogy hol tart jelenleg a City Skylines 2. Nem mondhatnám, hogy ebben a tekintetben elégedett vagyok. Egyelőre úgy vagyunk, hogy a CS2-nek a Bridges and Ports kiegészítője még fix, tehát ezt még nem tolták arrébb. Nem kaptunk új frissítést a játékhoz, pedig nagyon reménykedtünk benne, hogy augusztus 4-e után, miután már a készítők visszajöttek a jól megérdemelt szabadságukról, azután majd kapni fogunk valami új tartalmat, de ez nem történt meg. Sőt, kaptunk egy gyakorlatilag semmit mondó bejelentés Works in Motion névvel, ahol elmondták, hogy melyek azok a jellemzői a játéknak, amelyeket javítani óhajtanak. Itt többek között a termelési lánc, az abandoned building, vagyis a lerobbant épületek problémáját akarják orvosolni, illetve bizonyos változtatásokat, finomításokat terveznek a Bridges and Ports kiegészítő kapcsán. Nekem ezzel az a problémám, hogy semmifajta bejelentés nem érkezett arról, hogy milyen épületet, új épületet kapnánk ingyen, pedig nagyon-nagyon szükség lenne pár épületre, új épületre a City Skylines 2-ben. Mindezt a közönség sem fogadta túl pozitívan. Nekem kicsit az volt az érzésem ezzel a bejelentéssel kapcsolatosan, hogy ezt most azért mondták, hogy mondjanak valamit, hogy ha-hó, nem tűntünk el, létezünk és ezerrel dolgozunk a feladatunkon, vagy dolgozunk a játékon. Mondom, nekem kicsit az volt az érzésem, amikor gyerekkoromban anyám megkért, hogy rakjak rendet a szobámban,
arrébb raktam 2 dolgot, azóta sem vagyok nagyon rendes fiú, így ebből a szempontból. Arrébb raktam 2 dolgot, és amikor bejött, akkor elkezdtem mondani, hogy mi az, amit én csináltam, de láttatja igazából nem volt. Tehát nekem kicsit ez volt az érzésem, de anyám az nem volt annyira türelmes, mint a játékosok. Hát, ordítottunk egymással akkor. Amúgy nagyon szeretjük egymást, de ezek a véres veszekedések voltak az én rendességem vagy rendetlenségemmel kapcsolatosan. Ugye, hogyha egy mérleg és egy nyilas így összetalálkozik, akkor a nyilasnak a nem biztos, hogy rendszeretete, és a mérlegnek az abszolút pedánsága az nem igazán fér össze egymással, úgyhogy ez be is jött. Na mindegy, itt is az volt az érzésem, hogy itt ezt most csak azért jelentették be, vagy azért adtak ki egy ilyen közleményt, hogy az legyen, hogy nem tűntek el teljesen, de kézzelfogható eredményt nem kaptunk, és megnézve a játék fejlődését, én értem, hogy 8 évre, meg 10 évre gondolták ezt a játékot, de most már ott vagyunk, hogy a második évfordulója jön a City Skylines 2-nek, és összehasonlítva a City Skylines 1-jel, amikor a City Skylines 1-nek a második évfordulóját ünnepeltük, akkor már 4 darab kiegészítő látott napvilágot. Tehát akkor már volt nekünk egy After Darkunk, egy Snowfallunk, egy Natural Disastersünk, és na jó, azt mondom, a Mass Transit az 2017 áprilisi, tehát az valamivel a második évforduló után jött ki, de ezek rendes nagy DLC-k voltak. Most ott tartunk 2 évvel a játék megjelenése előtt, vagy közel 2 évvel a játék megjelenése előtt, hogy még a második évfordulóra se fog megjelenni az első rendes DLC, ami szerintem elég nagy gáz. Szóval így nagyon jók ezek a Content Creator Pack-ek, ezekkel el lehet lenni. Az is igaz, hogy nagyon sok olyan említett dolog, ami a City Skylines 1-ben benne volt, például a villamosok, a havazás, különböző természeti katasztrófák, a CS2-ben már eleve benne vannak, de például egy Mass Transit kiegészítő az úgy kéne ennek a játéknak, mint egy falatkenyér. Tehát azért gondolom, hogy kicsit jó lenne, hogyha fölpörgetnék magukat a fiúk-lányok ott a Colossal Ordersnél, mert ebből így nem lesz énekes halott, ahogyan a régiek mondták, tehát így nem tudom, hogy mi lesz majd ezzel a játékkal, mondjuk ezen aggályaimat mindig megfogalmazom, aztán valahogy mégiscsak tovább kerülünk. Most az 58-59%-ról a legutóbbi értékelések lementek 56-ra, az összesített pedig maradt 53-nál. Azt gondolom, hogy bőven lenne még mit csinálni a játékkal kapcsolatosan, illetve a kerítések és a lépcsők pedig változatlanul elengedhetetlennek lennének. Na de vissza a városépítéshez. Vannak különböző mixed residentálok is a keleti parti csomagban, ezek nagyon látványosak, nagyon jól néznek ki, szintén ezt a színpompás világot viszik, és legkevésbé sem mondanám azt, hogy hasonlítanak a medium rezidentálokra. Ugye például a francia csomagban az egy probléma volt, hogy akár az irodák, akár a mixed rezidentálok hasonlítottak az alap medium rezidentálokra, hát itt ennek most nyomát nem láthatjuk, teljesen más típusú épületek fognak fölépülni, és ez is növeli a változatosságát a csomagnak. Közben az internetot is meg kéne oldani, szerintem én nem fogok finomkodni, hanem legyen ez a nagy Telekom Tower, rögtön akkor már a server farmot is kioldottam, és építsük meg akkor ezt. Az amerikai típusú városhoz szerintem jobban illik ez a típusú Telekom torony, bár a Modern Architecture-rel kapható Telekom torony az akár egy kisebb fajta felhőkarcolónak is beillik, úgyhogy belvárosi részben az is használható.
Itt közben már megépítettem a középiskolát is, és itt mutatom a mixed rezidentálokat, teljesen más típusú épületek, mint az eddigiek. Nagyon jól néznek ki, változatos színek és kidolgozottság, ehhez pedig szinte kínálja magát az Urban Promenade épületeinek párosítása. Gyakorlatilag itt is az alap mixed rezidentálokat lehet használni, ezt a későbbiekben lehet, hogy majd itt sétáló utcává is fogom tenni, majd meglátjuk, hogy a forgalom mit fog engedni. És oda még egy tölgyfa is bekerülhet, nem is beszélve a többiről. Ide egy kis belső terecskét lehet kialakítani. Itt ennél vigyázni kell, hogy nehogy a belső térnek az alapzatát az épület alá húzd, mert akkor az azonnal ki fogja nyírni az épületet. És ide még járhat egy szökőkút, illetve a szokásos padok. A Move It módot próbáltam letölteni, de nagyon bekavarta a játékot, nem tetszett neki, illetve mások is jelezték, hogy bizony, hogyha modokkal, kódmodokkal játszanak, akkor az problémát okoz, még akkor is, hogyha a Skype-ot föltelepítik, ami összehangolja a modokat. Én ugyan nem használtam Skype-ot, és most már megfogadtam, hogy a CS2-t az teljesen modok nélkül fogom végig tolni, kivéve persze az ilyen region packs-es modok, illetve hogyha majd látok jópofa épület csomagot, akkor azt le fogom tölteni. Ukrán épületcsomag azt hiszem, hogy van a modok között, de én most egy latin-amerikaira várok. Ha már pedig Latin Amerika, akkor 3 új nagy bejelentés is született az elmúlt héten. Azt mondtam, hogy mindig el kell mennem külföldre, és akkor jönnek ezek a nagy bejelentések, vagy frissítések. Az első nagy bejelentés, hogy jön a Tropico 7 2026-ban. A második, hogy megjelenési dátumot kapott az Europa Universalis 5, ez 2025. november 4-e. Itt még gondolkodom azon, hogy ezt a játékot megvegyem-e, nem csak a 60 eurós ára miatt, hanem amiatt is, hogy vajon tudom-e én ezt úgy átadni, hogy az érdemben jelentsen is valamit, mert nem azt mondom, hogy én profi lennék az EU5-ből, viszont mindenképpen szeretnék ezzel kapcsolatosan majd valamilyen tartalmat készíteni, tehát valamilyen formában ezt is láthatjátok majd a csatornán. A harmadik bejelentés, ami talán a szívemnek a legkedvesebb, hogy felújítást kap a Surviving Mars, és akinek már megvan a játék, az féláron, a félár az azt hiszem, hogy 20 eurót fog jelenteni, 19,99-et egészen pontosan megveheti ezt a felújítást. Ezzel kapcsolatosan viszont mindenképpen számíthattok gameplayre, már csak azért is, mert rá vagyok pörögve ezekre a futurisztikus jövőbeni játékokra, és aki szereti a Surviving Marsot, annak pedig ajánlom a The Crust nevezetű játékot, amelyről a tegnapi nap, vagyis vasárnap láthattatok egy kimerítő gameplay videót, egy első részt, mert majd még tervezem folytatni a Twitchen, illetve ennek szerkesztett formájában a YouTube-on is. A csatorna életével kapcsolatosan pedig további újdonság, hogy hamarosan el fog indulni a Patreon oldal, ahol különböző tagságokat lehet majd vásárolni. Az alaptagsággal is járnak már jó kis City Skylines-os tippek, trükkök, itt elsősorban screenshotokban gondolkodok, illetve
különböző videók, mint például The Crust, Ara History Untold, illetve lehet, hogy itt is lesz City Skylines-os videó, vágatlan formában tudtok majd hozzájutni, valamint mivel a közösségnek egy jelentős része nem magyar anyanyelvű, ezért bár minden videót meg lehet találni angol, illetve spanyol felirattal is, de azt tervezem, hogy legyen a Patreonosok számára külön némi angol nyelvű tartalom is, valószínűleg ezek tipp, illetve trükk videók lesznek. Ennek kidolgozása még folyamatban van, szeptember folyamán várható a Patreon oldalnak az elindítása, és megköszönöm, hogyha tudtok, akkor támogattok ebben a munkában. Nem olcsó dolog egyébként a gameplay videó készítés, hiszen nem is a játékok megvételéről van szó, mert azt amúgy is megvenném, de a különböző szerkesztő eszközökkel, hogyha ingyen tolnám őket, akkor gyakorlatilag nem tudnék ilyen minőségű videókat készíteni, ezeknek mind van havi díja, tehát ezúton is megköszönöm, hogyha majd tudsz támogatni a munkámban, és akkor ezért cserébe pedig extra tartalmakat kínálok neked. Köszönöm szépen, a részletekről pedig későbbiekben majd még tájékoztatni foglak, amint már készen áll ez a Patreon oldal. Nézzük akkor a keleti parti csomag összesített értékelését a szokásos 6 szempont alapján. Azt kell, hogy mondjam, hogy itt tényleg nagyon oda tették magukat a fiúk, mert hogy egy nagyon összetett és jól kinéző komplett csomagot sikerült összehozni. Mondjuk most megnéztem, hogy kik azok, akik ezt a csomagot elkövették, és hát ezek a nevek azt gondolom, hogy tényleg a legnagyobbak. Sorrendben Bad Peanut, Biskelhausen, Darth, Gezé, Grüni, King Leno, Smiles és Snig Legit. És hát ezek közül különösen King Leno-t tudnám kiemelni, aki a City Skylines 1-ben is már rengeteg professzionálisan kinéző Puppets amerikai épületet hozott el nekünk, még a City Skylines 1-es épületmodok között. Ezek után nézzük a csomagnak az értékelését. A csomag változatosságát tekintve egyértelműen jó pluszt tudtam adni, tehát 4,5-öst. A zónázott épületek közül tartalmaz közepes méretű sorházakat, közepes méretű házakat, szolgáltatóházakat, magas épületeket, magas irodaházakat, illetve kisméretű kereskedelmi épületeket. A magas épületeket a következő részben fogom majd megépíteni, amikor már el fog jutni odáig a város, hogy ilyeneket lehessen építeni. 4,5-öset tudtam erre tehát adni a változatosságra. Ha az integrálhatóságot nézzük, akkor 4,0 az értékelésem, egy jó értékelést tudtam rá adni, még ez is lehet, hogy egy picit alacsony, mert gyakorlatilag szerintem a francia és a német épületeken kívül mindenfajta épülettel párosítható, még a kínaival és a japánnal is, az amerikai, illetve akár az alap-európaival is, talán még a kelet-európai az, ami nem annyira passzintható ezzel össze, de lehet, hogy a későbbiekben majd megpróbálok létrehozni egy ilyen kelet-európai, amerikai kombót is. Minden esetre az integrálhatósági 4,0-ás, vagyis jó osztályzatot kapott. A következő szempont a jártasság, vagyis hogy mennyire kell neked profi várostervezőnek lenni ahhoz, hogy ezeket az épületeket jól meg tud építeni. Azt mondom, hogy itt viszonylag könnyű dolgunk van, tehát 4,0-át tudtam rá adni, ezt minden alkalommal elmondom, hogy minél magasabb a pontszám, annál kevésbé kell jártasnak lenni a városépítés rejtelmeiben.
Ezt a 4,0-ás értékelést ez az indokolta, hogy az épületek viszonylag sokféle méretben érhetőek el, nem tartalmaznak tűzfalat, nem kell arra figyelni, hogy milyen irányba forgatod őket, mint például a német vagy a francia épületeknél, tehát ennek megfelelően könnyebben lehet építkezni vele, kifejezetten ajánlott szerintem mind a kettő amerikai csomag kezdőváros tervezők részére, és abszolút át fogja hozni még jobban a SimCity-s életérzést, mint a játékban alapvetően is megtalálható amerikai épületek. Következő szempont az esztétikum. Itt se tudtam nagyon rossz pontot adni, 4,5-ös jó pluszt adtam erre a részre, pontosan azért, mert színpompás az egész. Való igaz, hogy a vörös szín az eléggé intenzíven megjelenik, de az épületek változatosak, jól kidolgozottak, tehát szépen részletgazdagok. Például mondjuk a kínai épületekről nem annyira mondanám, hogy részletgazdagok, legalábbis ami a nagyméretű épületeket jelenti, valamint ezek az épületek szerintem tökéletesen jól hozzák azt a nagyvárosi életérzést, amelyet egy városépítő játéktól elvárunk. Amint meg én itt nagyban értékelgetek, közben a félvárost elönti a víz, ezzel egyelőre még nem tudok mit kezdeni, azt tudom megcsinálni, hogy ezt a pooléket itt megszüntetem, és helyette beépítek egy rendes víztisztító berendezést, és akkor utána meglátjuk, mennyire fog majd visszahúzódni a víz, aztán lehet, hogy a sorozat fináléjában majd arról fog szólni a történet, hogy embereket mentünk, illetve a várost mentjük meg attól, hogy el ne öntse az árvíz, de most minden esetre ezt itt megszüntetjük, és helyette beépítjük a víztisztító berendezést, valamint itt ezt majd próbálom le is határolni, hogy minél kevésbé fenyegesse az áradás a várost. Utolsó előtti szempontunk az idő és térbeli sokféleség. Itt nem nagyon nagy változatosságot tapasztalhatunk, tehát gyakorlatilag a modern idők Amerikáját kapjuk meg, úgyhogy itt közepes mínusz, vagyis 2,5-est tudtam adni erre a szempontra. Nem kapunk például 19. századi toronyházakat, de lehet, hogy mindez nem is hiányzik, de való igaz, hogy ez a leggyengébb pontja a csomagnak. Végül pedig az egyediség, nagyon sokfajta középület, így erre is 4,5-ös tudtam adni jó pluszt, így összesen 24 pont, vagyis 4,0-ás értékelése született meg a keleti parti csomagnak. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A jövő héten jövök a nyugati parti csomaggal, valamint a keleti parti csomagból az igazán nagy felhőkarcolókkal, hiszen akkor terveim szerint egészen a 10. szintig fogjuk föltolni ezt a várost, úgyhogy igazán látványos finálé érkezik itt az utazás a világ körül sorozatban. Remélhetőleg mindezt sikerül szárazon megúszni. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, figyeljétek az Andrew City Life-ot, mert újabb izgalmas tartalmak jönnek még a héten. Sziasztok!